Gyere! Előre nézz! Menj arra, már nem jön, nem megy külön. Menjünk visszafele. Juci, elé jövök, hogy szemből vegyem, te vissza, akkor visszafordítod rögtön. Gyere! Gyere, Nati. Nati! Gyere! Holnapra így odaérnénk. Nati! Zsuzsi, fogd meg a másik kezét, és akkor jobban jön, mert visszafele néz. Az. Várjál, itt lassan. Ezt is le kell betonozzuk. Állj neki. Most is fogunk menni amúgy? Egy darabig. Egy darabig. Csak a sarukig. Ha, Nem érünk oda. holnapra se. Állj bele a sárba. Jó, begyorsul. Az autónak is időt, amíg felgyorsul. Ne húzzátok. Szépen, ha. Följön. Engedjétek el, próbáljátok. Nem engedj el a kezem. Azért mit elengedtem? Dehogy ne. Ő megy magától. Na, menjünk már. Gyere, Nati. Gyere. Gyere. Na jó.